Sziasztok! Én Kozmó vagyok, ma a GTA San Andreas egy másik oldalát szeretném bemutatni, melyek mítoszokról és legendákról szólnak. Itt is vagyunk. Hajnali 4 óra 40, vagy hát 41 van, vagy 42, és most adjon velük ezt a drága prostituáltat. Ups. Na, kezdjük is el utunkat. A zombikhoz. Legelső utunk a szellemautók törzshelye lesz, ami valahol itt található, és egy autónak kéne legurulnia, vagy egy autóknak kéne beindulnia, amiben nem ül senki, és ilyen szétroncsolt. Aha, ott is jön. Na nézzük meg közelebbről. Nézzük csak meg, nincs benne semmi, és senki. Hát ez elég furcsa. Na, hergeljük fel egy kicsit. Nem, ez csak így legurul a lejtőről. Semmi különös. De mondjuk ez is egy kicsit érdekes. Nézzük meg a másikat. Azért téged is szemügyre veszlek. Hát, érdekes. Na, a következő rejtély a táncoló fák. Hát, az elég kemény. Nézzük meg kicsit másképpen. Gyere, gyere, rázd meg, gyere, gyere, arra kérlek, hogy soha ne állj meg. Rázd meg, gyere, gyere, rázd meg, gyere, gyere, arra kérlek, hogy soha ne állj meg. Gyere, szól már a zene, na most már adj minden bele. Nagy lábnak a rejtélyét. Nagy lábúnak. Hát igazából az tudomásom szerint nincsen benne a játékba, de találtam itt egy kis érdekességet. Nézzétek csak meg ezt a fát. Na ugye most nem tudjátok, hogy mire akarok célozni, de segít egy kicsit. Ugye az a Patterson, aki lefilmezte azt a nagy lábat, és abban van az, amikor elmegy a nagy láb ugye a kamera előtt, ott van egy kidőlt fa, ami nekem kísértetiesen hasonlít erre a kidőlt fára. Nézzétek csak meg! Következő rejtélyünk nem más, mint a zombi, aki nagyon ritkán szokott Los Santos utcain sétálni, de most valahogyan ide keveredett. És a prostikkal mászkál. Itt az út közepén. Nézzük meg, hogy néz ki ez a gyönyörűség. Hát, elég ronda vagy, hallod. Na. No, hát ez nem szép dolog. És tud is bunyózni. Elég jól. Úgyhogy menjünk innen. Na, ezzel én nem kekeckednék többet. Menjünk inkább a következő rejtély. Most az UFO rejtélye következik, ami nem ez a repülő disztárcsa itt, hanem a rendes UFO. Szóval nézzünk be ebbe a boltba, ahol 69 ilyen UFO-s kép van. Egy pultos nő volt, és egy ilyen néger, aki egész nap ezt a... Na basszus.
Nem tudom a nevét. Istenem. A biliárdot nézegeti, biliárdasztalt. Basszus. Mi volt ez te? Belelőttem a fajába és utána halt meg. Na és ez a rendőr, aki valamilyen oknál fogva mindig itt járkál. Na dögölj már meg. Na, és akkor itt egy ilyen térkép, ami a mítoszokat jelzi egész San Andreasban. Azt már mondtam, azt hiszem, hogy, vagy nem, hogy hogyha UFO-t akarunk látni, ahhoz kell az éjfélkód és a KJKSPJ, azaz a második fegyver, másodlagos fegyver. Na igen, váltsunk át szépen távcsövesre, és ott van a mi kis UFO barátunk. Nézzétek meg, mozog. Ott az UFO, lőjünk is bele egyet. Látszólag nem tesz semmit. Na, ez legalább ad valami jelet. Na, mi is lehet ez? El is magyarázom nektek. Ja, mint tudjátok, az éjfélkód az a XJVSNAJ. XJV-SNAJ. Könnyebb kiejteni. És annyi a lényege, hogy az ott a napot akarja ábrázolni, mert megáll az idő, és ugye már fel kellett volna kelnie a napnak. Tehát ez egy ilyen bugféleség. És nézzük meg, mi történik, hogyha beírjuk az éjfélkódot. XJV-SNAJ. Nézzétek, megy az idő. A pöttye egyre vörösebb lesz. És nézzétek meg, mi fog belőle kijönni. Hát, nem más, mint a életet adó napocska. Igen. Azt hiszem, az UFO ezzel letudva. Na, mára ennyi elég is volt a mítoszok kutatásából. Hogyha szeretnétek még részeket, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, ha találok, még amúgy is teszek fel. És ki szeretném jelenteni, hogy hamarosan elkezdem a játékbemutatóim első évadját. Remélem majd tetszeni fog. Sziasztok!